Sziasztok! Elmondhatom, hogy elérkeztünk a kedvenc epizódomhoz, hiszen megmutatom nektek, hogyan is kell végrehajtani azt az örömöt, amit tőlem az Exathlon során láthattatok. Ez egy Ushiromawa Shigeri és Zanshinnal a végén, úgy hívjuk japánul. Úgyhogy bemutatom nektek, hogy miről is van szó, utána pedig elmondom, hogy mire figyeljetek oda. Nagyon fontos, hogy mikor csinálod a rugást, akkor meglegyen az a kampó mozdulat, ne csak nyújtott lábbal rúg meg a rugást, hanem legyen egy kampó benne. Miután megrúgtad, leteszed a lábad hátra, innen ütünk egy gyakucukit, közben véded a fejed, és miközben húzod hátra hikitébe, kinyújtod a kezedet. Tehát figyelj arra, hogy meglegyen a kampó mozdulat, és rugás után tedd le a lábad. Mikor kiütsz, védd a fejed, és a végén pedig húzd hátra a kezed. Ha szeretnél magadnak egy kicsit segíteni, indítsd a mozgást úgy, hogy a kezeddel indulsz. Jó gyakorlást kívánok, remélem, hogy sikerülni fog nektek is, a következő részben pedig hozok mellé egy kis erősítő gyakorlatsort. Sziasztok!